De kurva! Egy domorék! Láttam a potenciált. Hát az jó kis potenciálja volt, meg kell mondjam. Ugye? Csodálatos. Aha. Várjál még. Várjál, nem olyan biztos ez. Várjál. Nem. Gyere vissza. 3, 2, 1. Marci! Te állat. Na, szép volt. Gyere vissza. Egyet sem basszatunk el. Az meg. Közel. 3, 2, 1. Marci! Marci! Gyere. Ugorj! Fogd meg! Fogd meg! Na figyelj oda! Gyere ide mellém. Figyelj, ha szólok, hogy most, akkor gyere. Most. Na gyere. Rohadt köcsög. Rögtön ugrunk a kövire. A lófaszt ugrunk. Csinálsz. Majd most, amikor nincsen. Most. Vagy még van ide, nem ér el. Most? De... Oh. Mi? Itt már voltunk. Nem voltunk. 3. Basszam meg. Várjál. 3, 2, amikor elmegy. Jó. Most. Ne ugorj, várjál! Jézus jó. Várjál, nem beszéltünk sokat. Ne! Marci! Ne! Baszki! Kurva bassz! Ide, erre. Jaj. Bassza meg a kurva élet. Deja vu, I've just met this place before, higher on the street. Lenne es, légy szíves. Csúszik a talpad, vagy mi? Szőrös? Igen. Hát izzad, aztán nincsen rajta. Marci! Csak én voltam. Te lehúzol? Csak semmit. Te csóró. Megint nem fog tesni. Ja, csúszik a talpad, szőrös? Hagyjál már. 3. Igen, itt. Várjál, amikor elmegy. De mondom, amikor elmegy. De elkezdett, hogy 3, 2. Várjál. Amikor legközelebb elmegy. Jó. Most. Ugorj. Jó, ide. De te csóró gyerek, miért nem ugrasz? Jó, ennyi elég lesz nekem ebből a játékból. Jó, nekem ennyi elég lesz. Menjünk Rocket League-ezni, jó? Hogy fazmozzunk, fazmó. Jön a fazmó. Jó. Itt haltunk meg? Aha, gondolom leestünk a végén. Igen. Jó. Nem direkt. Jó. Mondtam, hogy megnézem, hová estünk volna le. Hát ezt legaljára leestünk volna. Várjál, először valami szilárdra. Nem tudok! Ó, bazd meg!
Gyere. Gyere. Oh. Gyere. Oh, Istenem. Ó, bazd meg. Aha. Ne! De lebugoltam! Kapjuk el? Ide. Hova de? Oh, Starts now. Good luck. You'll need it. Ne! Ne! Ó! Oh. Mi a fasz? Hol vagyunk? Jó, ide fel, át kell szugranunk? Aha. 3, 2, 1. Jó. ide, Ó, ide. bazd meg. Ugat. Vigyázz. Oh, Istenem. Biztos, hogy arra kell? Ö, Nem erre kell, arra kellett volna. Mer. Erre, itt szembe. Szembe lévőre kell Ja. átugrani. Hülye oszlop. Várjál, még várjál. Faszom. Ne szopassál már! Ne szopassál már! Geci! De gyerek, várjál már meg, hogy mondja, hogy mikor ugorjunk, ne az oszlopból. Itt jártak speedék, itt. Jössz? Jó, állj meg! Ó, tesó. Ez érted, és így tartsalak meg. Jó, 3, a következő, amikor oda megy a végébe. Most. Gyere, figyelj, kicsit. Jó? Jó. Most. Jó. Basszam meg. Ez mi volt? Tudom. Szerencsések és szerencsétlenek is voltunk egyszerre. Igen. Mit csinálsz? Gyere már föl. Semmi. Így basszam meg. Gyere már. Ha lelök valami, akkor a balra lökői legyen már, jó? Jó. Nem jó! A kurva baszott anyját. Aztán kapjuk. Nem. Jó, nem játszunk. Ezt kilépünk, jó? El kell Alt F4. Kiléptem.